Képzeld el, egyébként megnéztem a SAS-nak van egy új podcastje, a 3 boltos beszélget, akik az előadótérben dolgoznak, meg akik beállítják az ukuleléket. Ja, tudom. És ők úgy kezdték el azt a podcastet, hogy mi ez, hanem a kapuzárási pánik midlife crisis-nek az egyik nagy lépcsője. És igazából nem tudom, te hogy érzed, de elkezdtünk lemezeket gyűjteni, mind a ketten. Ja. Elkezdtünk most podcastelni. Látom, hogy előkerült nálad a futócipő. Én most vettem egy bringát. Tehát egy ilyen középkori válság bingón szerintem egész jól állunk. Te mit gondolsz erről? Ja, igen, én is a múltkor szembe jött egy ilyen poszt, hogy tudom, valami top midlife crisis dolgok, és akkor elég sok mindenben magamra ismertem, úgyhogy abszolút. Igen, és pont egy magyar pszichológus csávó így elővette a midlife crisis dolgokat, és így elkezdték egy pontozni, és így podcast 10/5. Nem tesz hozzá a személyi fejlődéshez, ez semmit, de legalább van vele kötöd magad. Nem tudom, mi volt pontosan, de valami ilyesmi. Tehát itt ez történik Érdekes. most. Érdekes. Én nem értek ezzel egyet feltétlen. Nem túl fiatalok vagyunk, vagy az is lehet, hogy nem érünk elég sokáig ahhoz, hogy ez midlife legyen. Aha. Ja. De ennyi idő is azért elég tud lenni ahhoz, hogy ha van valami hobbija az embernek, akkor az egy picit be tudjon fásulni egy idő után. Ja, igen. De neked milyen hobbiaid vannak még egy ukulelézésen kívül? Amilyen hosszabb távú, ami már régóta húzódik? Hát a futás volt eddig, és azt most lecseréltem Nordic Walkingra, mert már nem élvezem a futást. Na mondjuk volt. Annál bácsisabbat nem tudok elképzelni. Ja, igen, tudom. De nagyon, nagyon élem most ezt. Nagyon király. Az olvasás volt sokáig, most nehezen megy odafigyelni. Az olvasás az kartalan. Olvassatok sokat. Nagyon más nekem nem volt így soha. Hát sokat számítógépeztem. World of Warcraft. A futás az például az miért maradt abba? Nem élvezem már egy ideje annyira, tehát ilyen szükségszerűként tekintek rá, hogy oké, elmegyek, utána jól érzem magam, de közben igazából nem, már nincs meg az úgynevezett running high, ahogy mondják, hogy közben így teljesen ilyen euforikus állapotba kerül az ember, nem esik jól. Refluxom is van, és az amellé nem túl jó párosítás, mert zögykölöd a gyomrod össze-vissza. Aha. És igazából úgy döntöttem, hogy most azért, hogy tehát eléggé be kell időzíteni a futást, hogy ez ne okozzon úgymond kárt nekem, és akkor úgy voltam vele, hogy amúgy sok minden más van, ami szintén jót tesz, és nem kell hozzá gyógyszert szedjek, hogy futhassak, meg hasonlók. Úgyhogy ezért szeretek kint lenni a természetben. Tehát lehet mondani végül is, hogy maga a Nordic Walking az egy olyan új módszere lett ennek a endurance sportnak, amivel jobban élvezed, és picikét visszatért a motiváció hozzá. Abszolút igen. Igazából kerestem olyan pontokat, amiket amúgy a futásban nagyon élvezek, és azokat így megtaláltam ugyanúgy a Nordic Walkingban is, plusz még az egyéb előnyei, hogy felső testemet is átmozgatja, a tartásomnak is jót tesz, ami nekem nagyon fontos, mert eléggé görbe vagyok. Szerencsére az innen nem látszik. Ezért kell szemből venni mindig. Igen. Ja. Neked a bringázás mellett? Nekem a bringázás soha nem volt úgy igazából egy olyan igazi hobbi, ez most lesz az. A lemezgyűjtés is egy teljesen új dolog. Mi volt még a hobbi? Igazából az ilyen nagy hobbi, az mindig a zenéhez, meg a hangszeren játszáshoz kötődött. Mert most PS-ezni az nem hobbi, az lehet egy időtöltés is. Ja. Tehát nem fektetek bele annyi energiát, hogy egy hobbi legyen. Tehát abban viszonylag kevés van. De egyébként azért is jutott eszembe ez a kérdés, mert ugye pont egy másik adásban már beszéltünk róla, hogy nekem ugye 18 éve, vagy valahány van nekem ukulelém, és volt ebben egy ilyen nagy ilyen hullámvölgyem, amikor kb. Alig nyúltam hozzá, meg ilyesmi.
és így néha így időként így találok valami módszert, amivel így elő tudom menni. Beszélgettünk mi itt adáson kívül, és találtunk egy videót, ami egyébként pont erről szól. Ezt be fogjuk majd linkelni a leírásba. Ez is a emlegetett SaaS-os kollégák, a Southern Nuclear Store egyik eladójának van egy saját csatornája, és ő összeszedett 10 módszert, hogy lehet ezt a motivációt visszaszerezni. És arra gondoltuk, hogy ezt picikét így mi megcsámcsogjuk, valamit hozzáadunk, valamit elveszünk, de egy picikét így beszélünk róla, hogy hogyha valakinek régebb óta van az ukulele, mint a hobbi, de úgy érzi, hogy nem leli már benne annyi örömét, akkor ezzel mit lehet kezdeni, hogy lehet ezt visszaszerezni, hogy lehet a már meglévő motivációt másképp fokozni, vagy új hangsúlyt fektetni rá. Tehát most itt ez a terv. Nem biztos, hogy mindenki fogja tudni alkalmazni mindegyik pontját, vagy lehet, hogy egy dolog lesz, amit elviszel belőle, de reméljük, hogy az az egy dolog, egy olyan dolog lesz, amivel meghozzuk újra a kedvedet az ukulelézéshez, vagy hogyha te teszel érte és teszel bele extra munkára, akkor megjön újra a kedved az ukulelézéshez. Te mennyire vagy egy tervezős alkat? Mennyire szoktál ilyen hosszú távú célokat lefektetni magad elé? Én szoktam, és önmagában a cél felállítása az szokott motiválni. Későbbiekben már kevésbé vagyok hajlamos követni ezeket a célokat, de az nem von le a motiváló értékéből számomra szerencsére. Úgyhogy szeretek struktúráltan megközelíteni dolgokat. Jó, hogyha valami nekem így keretezve van, hogy akkor így szerint lépcsőzetesen haladjak, mint például egy tanulási terv, vagy hasonlók. Úgyhogy ez abszolút nekem szokott segíteni. És ez is az egyik ilyen módszer, hogyha valaki ilyen nagyon nagy célt kitűz maga elé, de úgy érzi, hogy maga alá gyűri, akkorának tűnik, hogy így már elmegy tőle a kedve, hogy belefogjon, akkor ezeket lehet ilyen rövid célokra is lebontani. Van egy Tim Minchin nevű zenész, aki ezt úgy írja körül egyébként egy ilyen diploma osztó beszédében, hogy legyél mikroambíciózus, mert hogyha ilyen nagyon nagy gólyaid vannak, mire eléred őket, úgyis meghalsz. Jó esélye, vagy túl öreg lesz, hogy élvezni tudod őket. Tehát ilyen apró dolgokra szerintem érdemes letölteni. Tehát ahelyett, hogy azt tűzöd ki magadnak, hogy megtanulom itt most élesszük be a legnehezebb dalt, amit ukulelén meg lehet tanulni ukulelén, ahelyett kitűzheted magadnak azt, hogy apró részfeladatokra lebontod, hogy tudod megtanulni, tehát először megtanulod az akkordmenetét, aztán a dallamot hozzá, aztán csak az elejét megtanulod, hogy lehet a riffet összerakni, vagy az is lehet, hogy kitűzöd magad elé, hogy én akkor most szeretném először a balrét megtanulni. Igen, ez nagyon jó ötlet. Meg szerintem ezek a töldelések sokat segítenek abba, hogy az embernek legyen sikerélménye, és akkor abból merítkezve tudjon előrébb menni. Neked van ilyen tapasztalatod a múltból? Nekem alapvetően vannak problémáim ilyen nagyobb távú célok elérésével, kitűzésével és követésével, és ezeket próbálom ilyen kisebb szokásokká beiktatni. Tehát például nem kell, hogy minden nap elmenjek edzeni, de minden nap legyen bepakolva az edzőcuccom, hogy el tudjak menni. Tehát és van is egy ehhez hasonló elem a listán, amit szerintem tudod, hogy melyikre gondolok. Igazából kössünk is át rá, mit szólsz? Jó. Nekem amúgy ez az egyik, tehát amikor elkezdtem ukulelézni, akkor én rengeteg ilyen internetes videót, forrást átolvastam, hogy hogyan érdemes megközelíteni, pro tippek, top 10, beginner tips, mindenféle dolgot nézegettem, és így nagyon egyöntetően mindenhol az jött szembe, hogy tarts szem előtt az ukulelét, hogy legyen elől karnyújtásnyira, mint mondjuk itt nálam szinte egy karnyújtásnyira van. Te ezen a sarkon egyébként sok időt is szoktál tölteni? Hogy mindig csak így oda nyúlsz és leveszed? Így van, igen. Itt van ez az irodám is, elég sokat dolgozom home office-ból, és sokat állok is, most is sokat állok munka közben, úgyhogy sokszor ilyen 5-10 percekre ilyen mikropihenést beiktatok, és akkor csak oda beülök a sarokba, valamelyiket lekapom a falról, és nekiállok játszani. És ez tényleg
nagyon sok helyen ezt olvastam, hogy legyen elől, megmikrózod az ebédet, vagy bármi egyéb, csak tudjál egy kicsit pengetni, kicsit játszani, az izommemóriád is javul tőle, meg tényleg egyszerűen fenntartja szerintem ezt a lendületet, meg az érdeklődést a hangszer iránt. Azért, hogyha tokban tartja az ember, oké, mondjuk plusz 20 másodperccel, 30 másodperccel több idő elővenni azt, mint mondjuk a falról lekapni, de szerintem pszichológiailag ez egy olyan gát, amit az ember valamiért nagyon nehezen tud megugrani sokszor. Persze, és én ezt abszolút érzem is magamon. Nekem egy ilyen kis, nem fog most látszani, de egy ilyen kis állványszerű dologban vannak az ukuleléim, ami a kanapénak az egyik végébe van, de néha már ez a egy méter, ami a kanapé végét jelenti, és néha túl sok ahhoz, hogy ne vegyem kézbe, míg például, hogyha ott van közvetlenül a kanapén, tehát már útban van nekem ahhoz, hogy leüljek, akkor már sokkal hamarabb kezembe veszem. De mit tudom, például a gitárom is ugyanúgy kint van nekem a falon, mint neked az ukulelék, de már van egy olyan távolságban, hogy nem veszem. Ez nyilván egy nagyon extrém eset, tehát a lényeg, hogy ne a szoba másik felében egy tokban tartsátok, hanem minél inkább legyen kéznél. Legyen valamilyen kis állvány, amire le tudjátok rakni, vagy akár csak heverjen ott a kanapén. Könnyen elérhető legyen, frekventált helyen, és akkor bármikor tényleg, hogyha az ember egy kicsi pihenőre vágyik, akár munkában, akár csak otthon a házi munkában, vagy bármiben picit pengessen rajta. Nagyon sokat dob. Be lehet futni mindenféle ilyen random videóba, tehát ahogy mi ebbe is belefutottunk, vannak olyan videók is, hogy hogyan válaszunk hangszert, és abban is meglepő, de az egyik szempont az, hogy legyen szép, mert ki akar egy csúnya hangszert a kézbe venni és azon játszani, tehát kell, hogy legyen valami esztétikai vonzása, de ne legyen annyira szép, hogy dísz legyen, hanem valahol praktikus távolságban mindig ott legyen. Így van. Következő, ami nekem itt fel van írva, az, hogy ez viszonylag egy nehéz téma szerintem olyan szempontból, hogy aki ukulelét vesz a kézbe, annak nem az lesz az első, hogy de jó lenne, hogyha zeneelméletet is tudnék, de szerintem ez egy nagyon nagy plusz tud lenni, hogyha ismered a ukulelének a nyakát, és tudod, hogy ha itt van egy A hang, akkor a ukulele nyakán még hol találhatod meg. Ez sokkal praktikusabb, hogyha kezembe is veszem. Tehát, hogyha itt van egy... Ez most A. Igen, egy A, akkor tudod, hogy itt is itt van. Tehát, hogyha bárhol nyakon ezt meg tudod találni, akkor már is sokkal könnyebben tudsz dallamot játszani, és nem utolsó sorban át tudod helyezni az akkordokat. Igen. Erre majd mindjárt mondok egy jó példát, de engedlek téged is egy picikét beszélni, hogy neked milyen viszonyod van a zeneelmélettel, meg az ilyen technikai kérdésekkel kapcsolatban. Engem kifejezetten érdekel, és pont az utóbbi időben vettem egy könyvet, ami ilyen kicsit zeneelmélettel foglalkozik, nem túl mélyen, de hogy igazából pont az lenne a lényege. Arra voltam kíváncsi, hogy miért pont ezek az akkordok, vagy miért pont XY akkord van jó viszonyban egymással, miért harmonizálnak ők jól együtt, miért szólnak jól együtt, miért jó az ember fülének az adott harmónia. Szóval ilyesmivel kezdtem el foglalkozni, hogy itt a mögöttes dolgokat megértsem, és szerintem ez nagyon sok, ez a háttértudás, akár csak tényleg, hogy az ukulele fogólapját ismeri az ember, hogy mit hol talál, az szerintem egyrészt megszínezi ezt az élményt, hogy te ennyire behatóan úgymond ismered a hangszert, másrészt meg egy sokkal bővebb eszközkészlettel rendelkezik az ember, hogy kifejezze magát akár. Tehát szerintem az nagyon-nagyon sok plusz élményt tud adni, hogyha tudod azt, hogy nem csak így tudod lefogni az akkordot, hanem sok más helyen is, és akár ezzel az éppen aktuális dalokat meg tudod fűszerezni, kicsit más hangzást adni neki, szerintem ez nagyon sok pluszt ad. Igen, és még az is nagyon sokat tud hozzáadni, hogyha tudod relatíve egymás mellé viszonyba helyezni az akkordokat. Tehát tudod, hogy zeneelméletben egyébként szeretik ezeket számokkal jelölni, hogy skálától függetlenül is el lehessen tájékozódni. Tehát tudod, hogyha az A-molból egy D-be átváltasz,
de úgy vagy vele, hogy énekelni szeretnéd, és ez túl magas, akkor tudod, hogy mondjuk 2 félhanggal lejjebb helyezed, akkor abból lesz ugye egy F-moll számol helyett, és akkor már is egyre kevesebbet kell gondolkoznod, hogy jó, de mi lesz a másik akkord, mert akkor már is van egy olyan viszonyrendszered, ami alapján be tudod rakni, hogy másik hangnemben mi lesz az akkord, ami neked megfelelő. Tehát ez egy nagyon ilyen nis téma, és nagyon keveseket fog valószínűleg ez megfogni, de én mindenkinek tudom ajánlani, hogy aki egy picikét szeretnék komolyabban venni az ukulélét, hogy nem kell mélyen beleásni magad, alapokat. Szerintem tök jó, hogyha megtanul az ember. Igen, szerintem az alapokat könnyen el lehet sajátítani, és utána meg nagyon sok minden akár magától is jön, ahogy az ember ezeket így passzívan beszívja, ahogy tanulja a dalokat, meg az akkordmeneteket. Ez ugyanaz, hogy elkezd valaki futni, de utána megtanulja a helyes futótechnikát is. Igen, így van. Nem kell hozzá, hogy élvezze valaki a futást, de jó lesz, hogyha nem megy tönkre a térded. Pontosan. Ha már a hangzásoknál tartunk, akkor behoznék én egy szempontot, ami szerintem kicsit szintén megfűszerezheti az élményt, az pedig a hangolásnak az átalakítása. Ugye alapvetően G-C-E-A az ukulélének a húrjai, és a G az úgynevezett magas G, tehát reentráns hangolás az ukulélének az alapértelmezett, és ebből könnyen át lehet váltani úgynevezett lineáris hangolásba, ahol a negyedik húrt, a G-t lecseréljük mély G-re, egy oktávval lejjebb. Ez egy egészen, tehát sokkal jobban kibővíti azt a hangkészletet, amivel az ukulele ezáltal rendelkezni tud. Nagyon, nagyon sok dalnak kell az a plusz hangterjedelem, nem csak magában a hangokban, tehát hogy olyan mélyre le tud menni, hogyha mondjuk csak dallamot szeretnél játszani, de úgy az akkordba is, hogyha szeretnél egy ilyen mélyebb, teltebb hangzást adni a daloknak az akkordmenettel, akkor azt könnyebben meg tudod a mégével tenni. Én ezt levinném egyébként egy sokkal elemibb dologra, mégpedig az, hogy van egy dal, amit világéletedben eljátszottál egy magas G-vel, és fogad magad, kicseréled egy mégére, és úgy vagy vele, hogy ez tök jól szól. Ez miért nem így szólt eddig? És már is egy apró lelkesedési motivációt, és akkor hát milyen dalt lehet még mégével eljátszani, és akkor az is ilyen jól fog szólni, vagy pedig vannak nyilván olyan dalok, amik kifejezetten mégével íródnak, például a világklasszis, világhíres Riptide Vance Joy-tól, ami mostanában szerintem mindenkinek a Somewhere Over the Rainbow-ja, aki először vesz ukulelét a kezébe, de az is például ott mondjuk más csalfintaságok is vannak, nem csak az, hogy lineáris hangolás, de az is egy lineáris hangolás. Igen, és tényleg alapvetően egy kis módosításnak tűnik, az is lényegében, tehát egy húrt kicserélsz, nem is kell nagyon másra gondolni. De... Igen, nyilván nem arra beszélünk, hogy lejjebb tekered egy oktávval, hanem az egy húrcserével jár együtt. Igen, és ez egy egyszerű módosítás, és meglepően színes élményt ad. És szoktál egyébként olyanokkal próbálkozni, hogy nem cserélsz húrokat, de mondjuk az egészet egy vagy két fél hanggal lejjebb tekered, vagy feljebb tekered, vagy nemes egyszerűséggel egy alternatív hangolást kipróbálsz, amit eddig még nem. Én még soha nem próbáltam ezt, félek tőle, hogy őszinte legyek. Valahogy nekem ez az OCD-met zavarja, hogyha el kéne tekerjem más hangolásba az ukulelét, és még nem próbálkoztam vele, úgyhogy ezt átengedem másnak ezt a dolgot. Valószínűleg egyszer majd kipróbálnám amúgy. Ezt egyébként tenor ukulelével szerintem próbáld ki, hogy mindegyiket 3 fél hanggal lejjebb hangolod. Ez most valahonnan a elmém mélyéről most előrántak egy ilyen halovány emléket, amit alá se tudok támasztani, hogy valaha megtörtént, vagy sem, de mint hogyha hallottam volna egy olyat, hogy a tenornak nagyon jól áll, hogyha 3 hanggal lejjebb van hangolva, és teljesen másképp rezonál az egész hangszer. Aha. Igen, meg azt is tudom, hogy például aki szeret slide-ot használni, tehát azt a kis hengert feltenni az ujjára, és akkor ilyen szép amerikána stílusban játszani, akkor ahhoz ajánlotta az OpenC hangolás, amihez azt hiszem az A-húrt kell
G-re visszatekerni, és akkor azzal a nyitott húrokat, hogyha lepengeti, akkor az C akkordot kap az ember, és akkor szépen lehet ott a fogólapon csúsztatni a slide-ot, és akkordozgatni azzal. És egyébként az a legszebb, hogy nem is kell feltétlenül megtanulni új akkordokat, mert lehet ennek az egésznek a lényege, az egész alternatív hangolásnak a lényege, az, hogy te most fel fogsz fedezni valamit, amit eddig nem tudtál. Tehát nyilván ne tekergesd össze-vissza random módra valami ABCD-re a hangokat. Be tudod hangolni E-A-E-A-ra, tehát van két ismétlő hangod, és kezdj el rajta játszani, hogyha itt lefogom, az jól szól-e, hogyha ott lefogom, az jól szól-e, és vannak ilyen alternatív hangolások, ahol egyetlen ujjal lehet nagyon kompetens kis dolgokat lejátszani. Igen, itt szerintem ennél a pontnál főleg a kísérletezés a lényeg, hogy kipróbálja az ember ezeket, és szerintem az, hogyha már így egy ideje megragadt egy állapotban, akkor ezt könnyen ki tudja hozni belőle, és motiválja őt. És ha már így kísérletezgetés, meg felfedezés, akkor te mennyit játszol könyvből és papírból, meg ténylegesen kottákból? Én sokat, viszonylag. Én szeretem a papír alapú dolgokat, és szeretem a könyveket megvenni, és így lapozgatni, meg abból játszani, úgyhogy egész sokat szoktam abból játszani, meg a kottaolvasást is sikerült elsajátítsam így az idők folyamán, úgyhogy viszonylag komfortos vagyok ebben, de nem ez az egyetlen forrásom, meg módszerem a tanulásra. De hogyha például akár egy daltanulása folyamán, akár amikor csak így kedvet támad egy dalt eljátszani, te mindig ezért papírért nyúlsz? Vagy mindig előkapod a kottát? Amikor valami új dolgot szeretnék megtanulni, konkrét dalt, vagy mire gondolsz? Vagy gyakorolni, nem tanulni nyilván, vagy bármit, amit szoktál játszani, azt elő szoktál egy papírt venni hozzá. Én alapvetően azt gondolom, hogy azért igen. kérdezem, mert egyébként a tanulásnak, meg a sikerélménynek, meg a gyakorlásnak is szerintem egy nagyon jó lépése, amikor fogod és elrakod a kotta állványt, meg a papírt, meg mindent, és megpróbálod fejből lejátszani. Ez ugyanúgy, mint ahogy van egy olyan tanulási módszer is, hogyha valaki küzd azzal, hogy nem tudja, hogy hol kell lefogni, akkor szimplán letakarják a kezét. Vagy osd a villanyt, és tanul meg úgy, hogy hol mi van. És ez egyrészt egy nagyon jó módszer arra, hogy izommemóriával is megtalálj dolgokat. Másrészt, hogyha nincsen előtted az a biztonsági háló, amit a papír és a kotta jelent, akkor már is egy fokkal tudatosabban fogod az ukulélét, és tudatosabban játszol, és teljesen más élmény lesz, hogyha nem folyamatosan egy papírt nézel, és onnan próbálod kitalálni, hogy mi lesz a következő. Ennek nyilván része a hibák is, de bobroszosan boldog kicsi hibákat kell ejteni. Így van. Igen, amúgy sokszor, tehát itt is, hogyha kanapéra leheveredek, és nekiállok játszani, akkor itt sem nem veszem elő soha a kottát, meg a papírokat, hanem csak szimplán próbálok fejből játszani, éppen aktuálisan tanult dalokat. Azért ahhoz, hogy tényleg mindig, főleg ilyen esetekben, hogy csak tényleg 5 percen van, lekapom és játszom, ahhoz túl sok lenne, hogy minden egyes alkalommal akkor oké, itt van a kotta, berakom, olvassam, stb. Szóval tényleg igen, legyen meg spontán. ez is egy picit ugyanaz, mint hogy elő van-e az ukulele karnyújtásnál. Tehát, hogyha még lehet, hogy itt van karnyújtás az ukulele, de akkordok ott vannak valahol a fiókban, vagy pedig a telefonon vannak kigyűjtve, és egy ekkora kijelzőn kell végignéznem, vagy pedig be kell hozzá kapcsolni a laptopot, tabletet, vagy akármit, akkor ez már is egy lépéssel visszavet téged abban, hogy te ténylegesen gyakorolj. És ez tök jó motiváció tud lenni, hogyha megtanulsz valamit fejből, és el tudod játszani. Igen, ez abszolút. Ez a sikerélmény sokat hozzáad a motivációhoz, és segít fenntartani a lendületet. Igen. Sok szó volt eddig igazából a kísérletezésről, meg a változásról, és ez egy önmagában egy pont, amit szeretnénk behozni, hogyha azt érzi az ember, hogy már egy ideje meg van ragadva valamiben, és nem érzi a fejlődést, vagy nem érez motivációt, hogy ezt így folytassa tovább, akkor egyszerűen érdemes váltani, és valami, akár egy új módszert,
keresni, akár egy új műfajt, egy új technikát megtanulni, elsajátítani, valami új trükköt. Nekem erre egy nagyon kézenfekvő példám van egyébként. Na. Tudom, hogy nehéz, tudom, hogy fáj, tanuljatok meg balrézni. Annyira jó, hogy nem vagy hozzákötve ahhoz a X mennyiségű akkordhoz, amit ismersz és el tudsz játszani balré nélkül, és hogy ahogy visszakössünk arra is, hogy tanulja meg valaki, hogy a nyakon hol vannak a hangok, annyira jó érzés, hogy egy akkordot el tudsz játszani máshol is a nyakon, amihez nyilván jó eséllyel egy balré fog kelleni. Igen, így van. Ez nagyon jó példa, a balré, az tényleg egy olyan dolog, amit mindenkinek ajánlunk, meg hasznos, és egészen új távlatokat nyit az ukulelézésben. De tehát bármilyen más változásról is lehet szó, akár magamból kiindulva. Én például nagyon szeretem a reneszánsz dalokat, és szerintem az ukulelének elég jól állnak a reneszánsz dalok, de egy idő után már éreztem, hogy most már azért ez kezd sok lenni, hogy csak ezt gyűröm, ezt a könyvet, azért eléggé hasonló akkordmenetek vannak abból a korból, nem olyan változatos egy idő után már, úgyhogy akkor fogtam és műfajt váltottam, és elkezdtem más irányokba menni, kicsit így mondjuk jazz irányba elmenni, ott megtanulni különböző fingerstyle darabokat. Ha már itt szóba került a fingerstyle, akkor ez is egy ilyen jó váltás ez lehet, hogy... Új módszer, igen, amit megtanulsz. Fingerstyle, azt is lehet sokféleképpen, lehet akár csak hüvelykujjal, ahogy leginkább én szoktam csinálni, lehet 3 ujjal, 4 ujjal, ezt is ki kell kísérletezni, kinek mi fekszik a legjobban. Dalfüggő is nyilván. De hogy ez is egy lehetőség lehet, vagy hogyha amúgy valaki alapból csak fingerstyle-t csinál, vagy szóló ukulelét, úgymond instrumentális darabokat, meg lehet próbálni akár úgymond strum and singelni. Ez most elég hülyen hangzik, akkordozni és énekelni mellé. De egyébként igen, ezt is bevehetjük oda, hogy tanulj meg lehet tanulni, énekelni a játékkal együtt. Igen, az is egy elég, szerintem nehéz skill, főleg kezdetekkor, hogy hiába tudod a szöveget fejből, nagyon nehéz mellette az akkordritmust tartani, és közben még az éneket is mondani. És ebben a gyakorlásban, meg mindenben van egyébként egy egész témány, amit biztos, hogy ki fogunk jobban bontani, de ha bárkit így megijeszt, hogy balrézni, meg énekelni, meg bármi újat megtanulni, és úgy van vele, hogy egyszer kipróbálja, és tök béna vagyok, és abba hagyom, még egyszer elő nem veszem, annak azt tudom mondani, hogy 2 gyakorlás között fejlődik a legtöbbet az ember. Tehát lehet, hogy 4-szer gyakorolsz, és nem lesz jó, de 5-ére már hirtelen valami átkattan. Erről majd beszélünk többet is. Igen. Nagyon picit akartam visszakötni arra, hogy miért jó például a balrézni, meg megtanulni a nyakat. Én erre példának előhoznám a kis intro dalunkat. 4 külön sávon van feljátszva 4 ukulelével. Van egy rész a baritonon, de van 2 olyan szólam, ami a tenoron szól. És csak meg akarom mutatni, hogy mi a különbség akközött, hogyha balrézol, meg nem. Ezt le lehet játszani úgy is, hogy ami nyilván rendben van, így is játszom fel a intro alatt az egyik szólamon, de hogyha például megtanulsz balrézni, akkor meg tudod csinálni, tudsz neki adni egy teljesen más hangzást, meg tudod azt csinálni a balréval, hogy ez egy ereszkedő dallammenet legyen. És már is teljesen más színe van annak, mint hogy igen, abszolút. Hogyha érthető a példa. Igen, nagyon jó példa, köszi, hogy behoztad. És ha már az intro, ezt egyébként, jó, ez most egy picit ilyen flexősnek fog hangzni, de ezt én írtam, és én ezt tudom ajánlani mindenkinek, hogy próbáljon egy dalt írni. És ebben az a legszebb, hogy ez lehet annyira szar, amennyire egy dal lehet szar, mert hogy senkinek nem kell hallania, de egy nagyon jó kis folyamat tud lenni az, hogy egyrészt csinálsz valami kreatívat, másrészt
felfedezel új dolgokat menet közben azzal is, hogy írsz. Például lehet ezt az akkordot így is lefogni, de maga az élmény, hogy valamit alkotsz, szerintem az egy tök jó dolog. Nem kell ehhez semmilyen ilyen különös tudás, az is lehet, hogy van egy dal, amit te nagyon szeretsz, vagy van egy akkordmenet, amit csak így valamiért nagyon szeretsz, ki ilyen furcsa, hogy legyen kedvenc akkordmenete rajtam kívül, és akkor azt megpróbálod úgy variálni, hogy egy picikét így a saját ízedre formálgatod. Igen, szerintem is. Elemelni dolgokat abszolút ér. Inspiráció gyanánt. Ezt meg is tudom mutatni egyébként konkrétan, hogy mire gondolok, amíg előveszek egy másik ukulelét. Addig én beszúrom azt, hogy még ehhez egy ilyen adalék, ami nekem például hasznos, hogy szerintem mindenképpen érdemes, hogyha van egy ilyen ötlete az embernek, hogy akár egy akkordmenet, vagy egy valamilyen dallam részlet, hogy vegyétek fel. Nekem ez igen, nagyon sokszor van az, hogy így... Ezernyi ilyen videóm van telefonon. Igen, nekem is tele van a hangrögzítőm. De bármikor akarom, akkor ott van. Nekem sokszor volt már az, hogy olyan jó volt a múltkor az akkordmenet, vagy mi is volt ott a ritmus, és akkor nagyon sokszor volt az, hogy hát nem vettem fel, úgyhogy fogalmam sincs, már elveszett az sajnos. Úgyhogy most már azt csinálom, hogy bármikor így eszembe jut valami, és akkor ez amúgy tök jól hangzik, azt azonnal felveszem hangrögzítővel, és akkor később még vissza tudom hallgatni, össze tudom a fejemben rakni, hogy mit szeretnék csinálni. És ennek egyébként van a felvételnek a gyakorlás közben is egy nagyon jó előnye, amire majd kitérünk valamikor máskor. Így van. Én viszont csak meg szeretném gyorsan mutatni, hogy végül is hogy született ez a kis intro jingle, nem tudom, hogy milyen jó névre. Volt egy akkordmenet, ami nagyon egyszerű, ez működik egyébként tenoron is, mindig csak egy ujjat kell hozzá változtatni. Ez ugyanaz, amit mondtam, és gyakorlatilag ugyanazok az akkordok, amiket előbb bejátszottam tenoron is, csak itt ugye van egy nagyon egyszerű, hogy itt egy ujjat mozzatok, egyet elveszek, még egyet elveszek, és már is megvan. És akkor így nem ebből akartam egyébként az intro zenét írni, csak így elkezdtem. Milyen jó szó a noodlezésre? Magyarul. Elkezdtem noodlizni az ukulelén. De amikor csak így céltalanul játszol rajta. És akkor... Ez egész jól szól 3/4-ben. Mit lehet még rajta dobni? Mi van, hogyha hammerözök is egyet? De fel lehet még ezt valamivel dobni, mi van, hogyha az utolsót megcseréljem a húrok sorrendjét, ahogy játszom. És ilyen apró kis lépésekkel lehet kreatívnak lenni. Nyilván a dalíráshoz hozzátartozik, hogy valaki akár egy dalszöveget is hozzá ír. Én ezt nem írtam, de egy dallam eszembe jutott. Úgy voltam vele, hogy baszki, hogyha tudnék is énekelni, és el is akarnám énekelni, ez nagyon magas. De mi van, hogyha amit a tenoron játszok akkordok, azokat játszom itt. Ez most egy új akkordmenet, ez már így viszonylag jó hangmagasságban van. Mi van, hogyha ezt megpróbálom ide átvinni? És már is, ez is tök jól szól, és igen. Ilyen apró kicsi módosítások. Vagy most tovább játszom. Tehát nem kell semmit se nulláról megírni, elég, hogyha van egy dal, amit szeretsz, és megpróbálod egy picikét átformálni. Ami hasznos lehet mindenképp, hogy vedd fel, amit csinálsz, mert később még nagyon jól jöhet, és tovább bonthatod akár egy kész dallá, vagy inspiráció lehet egy másik dalhoz. De természetesen nem kell mindenkinek dalt írni, meg nem kell akkordokat, meg dalokat változtatni saját ízésre, néha elég egy apróbb változás is. Így van, például új húroknak a kipróbálása. Ugye
alapvetően. Te óriási húrzabáló vagy. Igen, egy időben nagyon ráálltam erre, hogy kipróbálni különböző anyagokat, különböző márkákat, különböző modelleket, úgyhogy eléggé egy időben rácsúsztam erre. Mindig több motiváció lett, amikor kicseréltél egy húrszettet? Igen. Ugye, és aztán próbáltad ki, hogy a húrszettet meghagyod, de új ukulelét szerzel be esetleg? Arra is rácsúsztam sajnos egy időben. Veszélyes út, főleg manapság már, amikor nagyon-nagyon széles a választék, és havonta jönnek ki új modellekkel bizonyos gyártók. De a húrok azok viszonylag ugye egyrészt azért kopnak, és idővel célszerű őket cserélni. Meglepő szerintem, hogy egy idő után egy új húrkészlet mennyivel szebben hangzik, mennyivel szebben tisztábban szól, chillingel, nagyon, nagyon sokat tud dobni, és érdemes kitapasztalni, hogy kinek milyen húrkészlet az, ami tetszik. Ugye több anyag is létezik itt, vannak az Aquilának, amivel nagyjából majdnem minden ukulele érkezik, az úgynevezett Nile Gut nevű ilyen szintetikus bél hasonmás húr, a legtöbb ukulele azzal érkezik, ezen kívül rengeteg minden más van. Ugye manapság nagyon megy a fluorokarbon, ami nem véletlen, ez lényegében amúgy egy horgászzsinór, és tiszta, szépen csilingelő hangzása van, nagyon szeretik manapság, én is nagyon szeretem, a legtöbb ukulelémen azt használok, de nagyon népszerű, meg én is nagyon szeretem például a tiszta nylon húrokat is. Nagyon szeretem a tapintását például a barrénál érdekes módon sokkal könnyebben tudok tiszta nylon húrokkal barrézni, mint fluorokarbonnal, sokkal tisztább az átmenet. Nekem ez egy ilyen nagyon nagy élmény volt, hogy ezeket kikísérletezhettem. Nem nagy pénzbefektetés, nekem tetszik, hogy így akkor oké, akkor elvonulok, és akkor kicserélem a húrkészletet, barkácsolok úgymond, meg minden. Kicsit jobban magaménak érzem a hangszert is. Szóval nekem nagyon sokat adott, nagyon sokat ad. Tele van most is itt a szobám húrkészletekkel, még mindig van olyan, amit nem próbáltam ki. Érdemes szerintem ennek, hogyha valakit ez érdekel, érdemes utána olvasni, hogy mik vannak, és kipróbálni újakat, és rájönni arra, a folyamat magában szerintem tök motiváló, hogy rájönni arra, hogy neked mi az, ami a legjobb. Egyrészt valóban óriási különbség tud lenni akár egy egyéves húrszett és egy ugyanolyan húrkészlet, de egy új csomag között. Igen. Valamint én pont a bariton ukulelénél vettem észre azt, hogy jó a gyári húrszett rajta, tök oké, de amikor először kicseréltem rajta a húrokat, akkor így wow, na akkor már is több kedvem van hozzá játszani. És egyébként bedobtak itt vicceskedve azt, hogy vegyünk inkább egy új ukulelét. Kétségtelenül, hogy az új játék egy mindig nagyon jó motiváció, hogy játszunk rajta. Igen. Csak nyilván nem szabad, hogy ez legyen a szokás, hogy valaki elkezd ukuleléket gyűjteni, és mindig csak akkor játszik rajta, hogyha vesz egy újat, de egyébként tényleg rengeteget tud dobni a motiváció, hogy ha valakinek van egy szopránó ukuleléje, amit elvisz valahova, van egy tenor, amivel otthon játszik, van egy bariton, amivel teljesen más dolgokat tud játszani, tehát ez egy fenn lehet tartani. Nyilván ismerik el a saját büdzséjét az embernek, meg nyilván valakinek nincs erre igénye, hogy legyen egy második ukuleléje, de egyébként ez sem egy elvetendő szempont, hogyha valaki valami újra vágyik, és de már komolyabban gondolja az egész ukulele dolgot, hogy vesz egy új ukulelét. De nem kell egyébként mindig változtatni a dolgokon. Az is lehet, hogy fogod magad, és visszaemlékezel, hogy mi volt az ok, ami miatt elkezdtél ukulelézni, és visszamész a kezdetekhez, hogy mi volt az a dal, amit így legelőször játszottál, mi volt az az inspiráció, ami miatt te ezt mindenképpen meg akartad venni, és lehet, hogy már évek óta nem nyúltál hozzá, de az visszarend ilyen kis emlékeket, hogy miért is jó újra ukulelézni. Van ilyen konkrét élményed? Nekem ugye volt egy ilyen hosszabb kihagyásom. Az első kottafüzetemet nem vállalnám fel, hogy azokban mik vannak, és valószínűleg azokat soha nem is fogom játszani, de van egy nagyon hasonló élményem, amihez megint játszani fogok. A Pearl Jam énekesének, Eddie Veddernek van egy teljesen ukulelés albuma,
amit egyébként szívből tudok állni. És van egy dal, ami ilyen könnyűnek tűnt, hogy könnyen meg lehet tanulni, mert végül is nincsen benne semmi barjakod. Megtanultam ezt az egy dalt, és évekkel később vettem elő újra, amikor már bennem volt az is, hogy próbálják egy picit fül után is gyakorolni, kritikusabban nézni és vizsgálni, hogy mégis hogy játsza éppen az előadó, éppen a dalt, és csak meg akarom mutatni, hogy milyen különbség van között, hogy valamit először játszol, és valamit egy friss tudással újra előveszel. Hogyha nem hallatszódik ki, az egyedül az én hibám. Ahogy én ezt először játszottam, az volt, hogy lepengettem az összes húrt mindegy alapon. Na hát, amiért ez nem helyes ennek a dalnak az esetében, mert itt gyakorlatilag 2 hanggal játszik végig. Ez itt egy oktávval beduplázva, itt meg teljesen ugyanazt játsza, és nem tudom, hogy ki fog hallatszódni jól, de valahogy így kellett volna szólnia akkor is, amikor először gyakoroltam. Nyilván, hogyha nem hallatszódik, ahogy mondtam, az jelenleg az én hibám. Tehát érdemes visszatérni ilyen kezdeti dalokhoz, amiket így először így nem ment, vagy ment, de nem úgy szólt soha, ahogy kellett volna. Na és mit tudunk csinálni, hogyha magunktól nem jutunk oda? Hát igen, ilyenkor érdemes valamilyen külső erőforrás után keresni, ami akár lehet egy tanár, valamilyen oktató, vagy egy online kurzus. Nagyon sok forrás elérhető erre már manapság. Akár tanár tekintetében, azért amikor én is elkezdtem a pályafutásomat, akkor pont egy városban laktam, még lakom most is egy ukulele tanárral, de szerintem Magyarországon azért akad egy-kettő, így azért a Facebook csoportot, ahogy néha pörgetem, és keresnek tipikusan Budapesten oktatókat, akkor ez egy jó néhány lelkes jelentkező van. Ez szerintem nagyon sokat tud adni, hogyha... Na ez például nekem nem volt meg. Tehát én amikor elkezdtem 18-20 évvel ezelőtt, akkor senki nem specializálódott még arra, hogy ukulelét tanítson, és egyébként ez nem csak így személyes, így Budapest viszonylatban, hanem ez még online sem volt annyira igazán jellemző. Míg mostanra igazából első, ami eszünkbe jut, az arra, hogy keresünk tanárt meg valami online tanfolyamat, az, hogy kinek van erre pénze, vagy ki akar még erre költeni. Az online kurzusokban pont ez a szép, hogy egyébként egy csomó ingyenes dolgot meg lehet találni. Igen. Akár, hogyha tudunk valami ismert oktatót, vagy weboldalt, például a Juctropolis, a James Hill által, de ott van a Patreon is. Nagyon-nagyon sok kizárólag ukulelére specializálódott content creator, vagy tanár van fent, akik... És akár apró pénzekért is. Apró pénzekért, néha akár ingyen, bizonyos időközönként csinálnak ilyen akciókat, vagy minden hónapban van egy ingyenes webinárjuk. Vagy nyilván, amikor bejön egy új kurzus, akkor ahhoz, hogy felfutassák, csinálnak egy ingyenes videót hozzá. Így van, igen. Szóval nagyon sok minden elérhető YouTube-on kívül is, és szerintem például egy ilyen online kurzus, vagy egy Patreon előfizetés, vagy egy ilyen kurzusra való előfizetés, az szerintem egy ilyen jó struktúrált keretet ad a tanulásnak, amivel sokkal látványosabb fejlődés elérhető, mint hogyha mondjuk szerintem csak random a YouTube-on keresgélne az ember videókat. Az is egy valid folyamat nyilván, meg az akkor csak olyat tanulhatsz, amihez tényleg kedved van, de például én több oktatóra is már előfizettem a Patreonra, az utóbbi 2,5 évben is egyiket se bántam meg. Tehát mindegyik tényleg szinte apró pénz volt, pár dollár havonta, és nagyon-nagyon sok mindent tanultam tőlük, akár offline anyagok tekintetében, akár online ilyen webináriumok során. És egyébként nem feltétlenül kell tanároktól tanulni, mert nagyon sokat lehet egymástól és így a közösségből is tanulni. Épp ezért tudjuk ajánlani, hogy menjetek el klubokba, hogyha szerveződik körülöttetek ilyesmi, bármilyen közös gemmelésre, hogyha azt látjátok, hogy valaki a
Facebookra kiposztolt, vagy Instagramra, hogy kiér rá most pötyögni egyet az ukulelén közösen, akkor mindenképpen csapjatok le rá. És nem is kell, hogy ukulelével játszatok együtt, próbáljátok meg más hangszerekkel, gitárokkal, és ne zavarjon az, hogyha elsőre nem megy, mert az is, hogy valakivel együtt játszol, az egy skill, amit lehet fejleszteni és tanulni, de amint ráérsz az ízére, onnantól kezdve még többet akarsz majd együtt játszani más emberekkel. Így van, nagyon sokat hozzáad az egymással való játék élményben is, szerintem fejlődésben is nagyon sok mindent lehet egymástól tanulni. Ó, te így csinálod, te úgy csinálod, kitágítja szerintem szélesíti a perspektívát. Meg új dolgokat is lehet feltanulni, mert nyilván így van. Te ezt akarod eljátszatni a haveroddal, míg a haverod meg ezt akar eljátszatni veled, és akkor már is tanultok egymástól valami újat. Nagyon fontos szerintem, és az ukulele nagyon-nagyon jó hangszer arra, hogy közösségben együtt játszunk. De akkor is, hogyha nem még szégyenlősek vagytok, hogy közösen játszotok együtt, keressetek online közösségeket, ahol egymást tudjátok húzni, ahol ki tudod posztolni, hogy éppen mit gyakoroltál. Legyen akár egy saját Instagram oldal, vagy YouTube sortokat, vagy TikTokra lője fel dolgokat, de akár egy Facebook csoportba is. Azt látni, hogy más játszik egy ukulelén és jól és élvezi, lehet egy olyan hatása is, hogy neked is megjön a motiváció, hogy akkor te is szeretnéd ezt megtanulni, te is szeretnéd játszani, te is szeretnéd megosztani másokkal, hogy játszol. Tehát mindenképpen az ukulele egy nagyon jó közösségi hangszer, nem csak egy szóló hangszer. Tehát nagyon kevés olyan hangszer van még, amivel meg tudod csinálni, hogy összegyűlik egy csomó ember, ugyanazt pengetik, fahangon énekelnek és jól szól. Nyilván ezt egy furujával nagyon nehéz megcsinálni. A gitárnak itt pont az a hátránya, hogy túl dús a hangja, és túl széles skálán szólal meg, mert így már is nem lehet egyszerre ilyen jól játszani. Nyilván vannak még a dobkörök, de az egy teljesen más állatfaj, mint egy közös ukulelés játszás. És mi legyen akkor, hogyha semmi se segít? Nem tudom, menjen nyaralni. Igen. Szerintem az egy az ukulelének egy nagyon jó tulajdonsága, hogy bárhova el lehet vinni, és miért ne vinnéd magaddal például, hogyha éppen valahova elutaztok, nyaraltok, nyilván ha repültök, az azért nehezebb téma, de az autóba, a vonatra, a buszra nagyon könnyen elfér a csomagok mellett, akár útközben, akár a végcélnál, de mindenképpen érdemes szerintem elvinni magunkkal, és közben zenélni. Szerintem nagyon sokat ad az élményen, akár hogyha lementek a Balatonpartra, a tengerpartra, az Alpokba, akárhova mentek, magatokkal tudjátok vinni, könnyen hordozható kis hangszerről van szó, és tudtok vele játszani. Társaságban, egyedül, nagyon-nagyon nagy élményt. Vigyétek le a strandra, vigyétek el kirándulni, tábortűz mellett az egyik legjobb dolog ukulelézni szerintem. Így van. Csak hangoló is legyen nálatok. Igen, az nem állt. És nyilván érdemes ilyenkor olyan dalokat megtanulni, amit mindenki ismer. Nyaralni még nem vittem el, mert hogyha ilyen nagyobb nyaralásra megyek, akkor az általában vagy valami repülős utazás, vagy pedig akár ilyen sportesemény, vagy táborozás. Nem mindig van nálam elég hely, hogy elvihessem, de például nálunk a családban szülinapi bulik. Nagyon sok tolódik nyárra meg őszre, és ez mindig egy vidéken van, és oda mindig viszem magammal, már csak azért is, mert addig se kell részt vennem a beszélgetésben, csak el tudok vonulni, és ott a háttérben aláfestő zenét játszani. Kitűnő nyaralós hangszer, vigyétek magatokkal nyaralni. Közben már elrejtettem egy zeneajánlót itt a beszélgetés közben. Valóban. Az Eddie Vedder-től a Ukulele Songs albumot hallgassátok meg. Várjál, nagyon menőn is tudom ezt csinálni. Eddie Vedder, Ukulele Songs. Hallgassátok. Remélem, hogy nincsen kiblőrözve. Szerintem ki van. De víz alatt van, ugyanilyen homályos amúgy is. Nekem én most egy dalt szeretnék ajánlani, nem egy teljes albumot. A dalnak a címe I'll See You in My Dreams. I'll See You in My Dreams. Ez egy jazz standard amúgy, de amit szeretnék ajánlani, az Joe Brown-tól van. Ő ezt a dalt a
Concert for George nevű eseményen játszotta le többek között, ami a George Harrisonnak volt az ilyen emlékkoncertje, miután meghalt, és fantasztikus dal ő magában, mint jazz standard, nagyon-nagyon szép szövege van, és nagyon szép akkordmenete van. Mindenképpen ajánlom megtanulni, mert amúgy nem nehéz, és nagyon szép hangja van Joe Brownnak, és nagyon szépen adja elő ebben a dalban, úgyhogy mindenképpen érdemes ezt a 3-4 percet rászánni, hogy meghallgassuk. Lássunk rá. Mi pedig köszönjük, hogy ezt a majdnem egy órát ránk szántátok, hogy meghallgassátok. Így van, a köszönjük. mondani valunkat. Reméljük, hogy tudtok valamit elvinni belőle. Hogyha bármi más megoldásotok van arra, vagy tapasztalatok, hogy mivel lehet visszahozni a motivációt abban, hogy ukulélén játszunk, akkor egészen nyugodtan kommentbe írjátok le, és ha már ott jártok, akkor ne felejtsetek el feliratkozni se, vagy kedvelni a videót, ez nekünk sokat segít, hogy terjedjen, akár YouTube-on, vagy nem tudom, hol fogjuk még feltölteni ezeket, ahol megtaláljátok, ott nyugodtan nyomjatok egy követős gombot és egy tetszikelős gombot is. És ha bármi kérdésetek van akár a témához kötődően, nyugodtan írjátok meg nekünk. Igyekszünk majd rá válaszolni. És köszönjük szépen a figyelmet, itt leszünk mi egy következő alkalommal is. Sziasztok! Sziasztok! Ja, a kamerába kéne nézni. Sziasztok! Sziasztok!